A rejtélyes kő. Így van. Bloom mindjárt megcsókol valakit, de nem Sky herceget. Várj! És te ki vagy? Hadd mutatkozzam be, nagyfülű medve vagyok. Ez nem meglepetés, gondolom, de elnézést, hogy késtem. Lemaradtam a történetről. Te tudsz beszélni? Aha. Hé, csináljunk helyet a fickónak, jó? Tehát, elmondom még egyszer az elejéről. Minden akkor kezdődött, amikor a Nimbus nevű hurrikán hatalmas düvel pusztított Alfiában és a Magix birodalomban. Ám a vihar csak háttere volt egy rendkívül rejtélyes eseménynek, ami egyre közeledett. Olyan különös volt, hogy még a tündérek se tudták, hogy vajon mi az. Egy óriási kő, sima és rejtélyes, jelent meg a semmiből. Hőseink, akik éppen visszatértek a veszélyes Dunlandi kalandból, nem tudtak a jelenlétéről. A kis Kiko, aki nagyon várta Bloom visszatérését, különleges ajándékot készített barátjának. Jól sejtitek, minden szem a Pixikre tapadt. Mi hárman nagyon megszerettük a helyet. Tekna és Digit már cseteltek eddig is, így alig várták a személyes találkozást. És az ölelést. Tune és Musa megállapították, hogy azonos az ízlésük a divatban. Elhallgató olyan eredeti. Hát, ez igazából a hajam. Cseta nem vesztegette az időt, hogy minden titkát elmondja Florának. Hogy hívják a barátodat? Ki vele? Mondtam már, hogy nincs barátom. Nincs barátod? Biztos kettő van. Hé, ne szégyeld, halljam! Magas, sötéthajú, erős, bátor. Íme, ez az a barátaim. Gyertek, menjünk be, egyetek valamit. Kiko, először ejtett egy lány. Jól van, persze, rendben. Faragonda nagyon örült, hogy a tündérek visszatértek Alfiába, éppen és egészségesen, csak hogy másnap reggel behívta a Wings tagjait az irodájába, hogy megbeszéljen velük valamit. Először is gratulálok a küldetésetek sikeréhez. Nagy kő esett le a szívemről, hogy épségben visszatértetek, miután alaposan megvizsgáltam a bizonyítékokat, amiket Leila és pici barátaink hoztak, be kell látnunk, hogy az ellenség erősebb, mint mi hittük. Figyeljetek! 16 évvel ezelőtt a Magix dimenzió a megsemmisülés szélén állt. Egy sötét és gonosz erő emelkedett ki a semmiből, és ez lett az eredmény. A 3 régi boszorkány volt, akik elpusztították Dominót, a bolygómat. Nem ezt mesélted? De igazság szerint ők csak az árnyéklány parancsát követték, akinek sikerült megszereznie a 3 régi boszorkány segítségét. Most a Trixet támogatja. Félek, a történelem ismétli önmagát. Azt mondja a lény, ami mindezt művelte, az, ami elrabolta a Pixiket. Ahogy leírtátok a szörnyeket, a varázslatokat és az átváltozásokat, az mind az árnyék főnixre utal. Lord Darkar lehet az. De miért jött vissza? Mit akar elérni most? A 3 boszorkányt legyőzte Griffin, Saladin és jómagam. A templárok lovagjai legyőzték Lord Darkart, és visszaűzték a sötétségbe és a mély alvásba. Akkor Darkar bosszút akar állni.
És nyilván meg akar szerezni minden hatalmat a világon, hogy legyőzhetetlenné váljon. De miért rabolta el a pixiket? Meg akarta keresni a falujukat, de miért? Mi olyan értékes benne? Az a fontos, hogy legyetek éberek. A hatalma olyan erős, hogy bárhol vagyunk, hatni tud ránk. Faragonda titkol előlünk valamit. Még sose tett ilyet. Ezért a pixik egyelőre itt maradnak Alfeában. Hurrá! Hurrá! De nekem haza kell térnem Piffel. Kizárt, semmi esetre sem. Darkar képes megfigyelni a mozgásunkat. Ha visszatértek a pixik falvába, szinte térképet adtok neki. Ami téged illet, Leila. Meghívlak, hogy maradj velünk, itt Alfeában. Szeretettel várunk az iskolában. Köszönöm, igazgatónő, ezer örömmel maradok. Gyerünk, lányok, ideje menni. Nagyon nehéz kanévál előttetek. Faragonda szigorú, de igazságos igazgatónak látszik. Ha én vele vagyok, Flóra nem bukhat meg. És Tekna lesz a legjobb tanuló. Tudom, hogy Bloom se fog csalódást okozni. A mi segítségünkkel garantált a siker. Vannak napok, amikor minden jól alakul, de ez nem olyan volt. Nem tudom, ez nem stimmel. Igazad van, Tekna. Ez a szendvics többe kerül nekem, mint a teljes arcpakolás és mink. Azt hiszem, Faragonda titkol előlünk valamit. Ajjaj, Bloom, ugye te véletlenül se tudsz erről semmit? Nem, de hogy erre nem számítottam, nem. Tudjátok, Faragonda nem mondta el, hogy Lord Darkar mit akar a pixiktől, de fogadok, hogy mindent tud. Leila, beszélj, te mit tudsz erről? Semmit, komolyan. Én ezt nem értem. Miért titkolózik előttünk Faragonda? Mintha nem bízna meg bennünk. Gondoljátok el, mi történt a pixikkel. Elrabolták őket, aztán mégiscsak kiszabadultak. És ne felejtsétek el a Trixet. Hogyan tudtak megszökni a Light Rockból? Engem az aggaszt, hogy mitől ilyen erősek. Figyelem mindenki, sürgős üzenet Faragondától. Mi az? Történt valami? Hát arra nem emlékszem. De leírtam ám. Kedves Winx lányok, vegyetek vastag kabátot. Találkozzunk este a tónál. Nagyon sürgős. Faragonda, ennyi. Nézzétek, ott van! Emiatt kérettelek ide titeket. Ez a különös kő titokzatos módon jelent meg az éjjel, és az elmúlt események miatt nagyon zavarónak tartom a jelenlétét. Hihetetlen! Sem nem fém, sem nem ásvány. Nem ismerem fel. Olyan, mintha anyagtalan lenne. Bloom, Stella, Leila, Miusa, Flóra és Tekna. Használjátok a képességeteket. Mindenáron meg kell semmisíteni. Vannak napok, amikor nem esik, hanem szakad, és bármit teszünk, az rossz. Tudjátok, hogyan értem, de a lényeg, hogy ne adjuk fel a reményt.
sokára a Nimbus hurrikán elcsendesedett, és a lányok, hát, összeszedték magukat. Gyertek már, indulás! Vajon miért mennek el a tündérek nélkülünk? Nem tudom, Flora nem mondta meg. Itt vagyunk. Mindenki felkészült? De mennyire? Mutassuk meg, mire vagyunk képesek. Helyes! Varázsvíz! Egyébként teljesen fölöslegesen alakultatok át. Én meg a nap könnyen darabokra szedjük. Nesze neked! Ah! Igen! Na, milyen vagyok? Ha? Ezt nem hiszed el, meg sem karcoltam. Flóra, gyerünk! Gyerünk! Vízililium örvény! Menjetek hátrébb! Nesze neked, de! Hülye limlom, miből van ez? Mi jövünk! Varázsvíz! Na jó! Remek, megint esik. Már csak ez hiányzott. Most akkor hazamegyünk, vagy itt ülünk az esőben, és bámuljuk a buta követ? A Nimbus hurrikán éjjel-nappal tombolt, de a villámlásoktól nappallá vált az éjszaka. Bloom még nem jött vissza. Makacs, mint egy fagyott kompjúter. Biztos nincs semmi baja. Hát ezért elég késő van már. Miért nem veszi fel a telefont? Egész állónap próbáltam hívni. Mi baj van? Azt hiszed Bloom nélküle szórakozik? Miért nem szólt, ha elment valahova? Aggódom, hogy történt vele valami, ennyi. Mint valamennyien tudjátok, bár igen kritikus a helyzet, ennek titokban kell maradnia. Tudjátok, mit kell tennetek. Szerintem keressük meg Bloomot. Majd visszajön, ha megunja, hogy esik rá az eső. Különben is úgy viselkedett, mintha nem akarná, hogy vele legyünk. Az a kő? Vajon honnan jött? És hogy tudott így megjelenni? És miért itt Alfeában? Biztos van rá magyarázat. Jaj, ne! Áramszünet! Lehetetlen. Alfeában varázslat adja az áramot. Vajon a villámlásnak van hozzá köze? A fülem. Mi az? Laila, te vagy az? Oh, te
Te jó ég! Bloom! Miután eltűntek a felhők, minden visszatért a rendes kerékvágásba. Nagyjából. Figyelem, most, hogy már sikeresen befejeztétek az első tananyagot, ideje elkezdeni a második év különleges tárgyait. Ó, námás, inkább nézem a képernyővédőt, mint hogy őt hallgassam. Ekkor derült ki végre, ki a titokzatos személy. Ez Paladin, aki megmentett minket a Trix-től! Hadd mutassam be a híres Malakói Egyetem szakértőjét. Az én kérésemre csatlakozik a mi iskolánkhoz, Avalon professzor. Picit ideges vagyok tőle. Igazi pasas, alig bírom levenni róla a szemem. Vajon mi lehet a szaktárgya? Tanár úr, lenne szíves elpusztítani azt a követ? Lapis dure et firme, te fragnam et cominua. Hogy csinálta ezt? Amit most láttatok, az a technikai varázslat. Eddig spontán varázslatokat végeztetek az ösztönötökre hallgatva. Ezt tökéletesítettétek tavaly. Most egy egészen új szín következik. Technikai varázslat? Mi ebben a más? Ez a varázslat pontos elemzést és kifejtést követel. Ezt fogjátok Avalon tanár úr óráján megtanulni. Kérdezhetek valamit, igazgatónő? Honnan tudta, melyik technikai varázslat semmisíti meg az azonosítatlan követ? Egyszerűen én csináltam a követ. Gondoskodni akartam arról, hogy mind kellően komolyan vegyétek az új tantárgyat. Elég volt. Először egy hülye kővel vannak elfoglalva, most meg egy tanárral. Hihetetlen, hogy a tündéreink elfelejtkeznek rólunk. Meghívjuk őket, hogy repüljenek el velünk a tóhoz. Igen, urá! Gyerekek, vége az órának, de ha valakinek kérdése van Avalon, bizonyára örömmel válaszol neki. Nekem van egy tanár. Nekem is van tanár. Kérdezzetek csak, hiszen azért vagyok itt. Tanár úr, feltehetek egy technikai kérdést? Tessék. Milyen arányban van a véletlenszerűség és a technikai varázslat azok? Arra vagyok, hogy Bloom észre sem vett. Mit jelent pontosan a kognitív analízis? A válaszomban külön választom a két nyelvi elemet. A kognitív arra utal, hogy Inkább tudása. az érdekel, vajon a tanár úr segít többet megtudni a vér szerinti szüleimről? Milyen nyelvet használt? Csodálatos a hangzása. Nehéz lesz a tantárgya. Avalon tanár úr segítene nekem egy magántermészetű kutatásban? Délután a szobámban leszek, gyere és keresd meg. Ott leszek? De Bloom úgy volt, hogy együtt leszünk. Bocs, nem lehet. Flora? Mi van? A következő este ünnepét rendeztek az új tanár tiszteletére, de senkinek nem volt kedve bulizni. Kájú, csak egy tanár, minek aggódsz? Bloom nem vette fel a telefont. Tudni akarom, mire készül. Nem vagyunk meghívva. Ugye nem akarod elrontani a bulit? Ne, csak nézzük meg egy párolt. Gyerünk! Sky, nézd, hódol! Megzavartuk őket. Hé, Brandon, nézd! Már el is kezdődött. Annyira örülünk, hogy maga lesz a tanárunk, Avalon tanár úr. Szeretnénk, ha tudná, hogy égünk a tanulás vágytól. Tudtam, hogy türelmetlenek vagytok. Épp ezért elhoztam a teljes elemzését a kő elleni támadásaitoknak. Maga figyelt minket? Látni akarom! Öljünk meg! Egy szót se többet, ha nem csal a memóriám, ez itt egy buli, és nem tanóra. Jaj, ne, kivel beszélget Bloom? Ajaj, azt hiszem eltaláltad az egyik hódot. Tanár úr ugye megmutatja nekünk az értékelését? Keményen dolgoztál, Bloom. Kérem, látni akarom, mit írt rólam. Várj, előbb hadd magyarázzam meg.
Ó, kérem, tanár úr. Bloom, azt hiszem másképp. Láttad már a tanárt? Azt hiszem. De nem biztos, hogy ő az. Sky, nem látom a hódokat. Majdnem sikerült? Hát, Azt mondja, mondhatnám... majdnem sikerült. Ha, Ajaj! Atyám, már majdnem láttam valamit. Így hát, minden jó, ha a vége jó. És a két hód boldogan élt, amíg meg nem halt. Köszönöm. Remek közösség vagytok. Imádlak. Köszönöm.